Már neked is unalmas egyedül vágni a fát? Esetleg többet halsz a Battlefieldben, mint amennyit ölsz? És már a GTA sem a régi? Akkor csatlakozz hozzánk! A StayCraft egy újonnan induló ingyenes szerver. Töltsd le a kliensünket, tedd fel és tartozz te is a mi kis családunkhoz. Nem múltál el még 18? Hogy micsoda? Ne parázz! Itt a helyed korhatár nélkül. Figyelem! 18 éven aluliak számára nem ajánlott. Hello, hello, sziasztok! Marcők, és ez itt a StayCraft 2.0 szervelélet harmadik része, immáron újra mikrofonos verzióban. Videón kívül annyit csináltam, hogy itt ezt a ládát letettem, és belepakoltam a fát, amit kivágtam, illetve felvettem egy nyilat, bár itt elejtette az egyik Csonti. Na, sajnálom, ez előző videó nem volt mikrofonos, de erről abszolút nem tehetett senki és semmi. Itt vannak a kövecskéim. Így, ez mindaz. És akkor csinálunk belőlük izét. Kőkerítést, mert az olyan menő. 6x20. Ó, jaj, az nagyon jó. Lehet, hogy nem is kell ennyi. Egyelőre csak letezek ennyit. Azt hittem kreatív vagyok. Elfelejtettem, hogy nem hála Istennek. Kéne egy... csákány! Hogy? Nana! Nana! Hát a kurva anyád. Ezek ki tudom szedni. Most ez itt lesz. Na jó, van ám velem, nem szopózol, köcsög. Na, helyes. Azt mondtam, hogy eltűnsz onnan, akkor bizony el fogsz tűnni, te majom. Na. Nem? Velünk ne szarozzon senki, igaz? Mi kemények vagyunk. Úgy né? El is fogyott, és akkor ez egy ilyen... Aha. Jó van, ez zsír. Hopszika! Húha, hol legyen a bejáratom? Nem tudom. Először előre hozzuk ezt is. Annyira szimmetrikus vagyok, hogy képes leszek berakni azt is teljesen középre. De nem akarok mindent mindig középre rakni. Most vagy csak azon az oldalon... Legyen csak azon az oldalon, mert éppen izé olyan kedvem van. Na megjött az egyik kedves admin, aki megcsinálta nekem ezt a fasz a shader modellt. És nagyon imádom ezért ezt az embert. Tök boldog vagyok. Köszönöm neki. Hello! Súrvilába. Na. Úgy né. És most azért sem lesz középpen az a rohadt ajtó. Ahogy gondolod. Na! Izéja. Ez így jó lesz. Ez meg így lesz jó. Hopsz! Még visszamenni csinálunk kerítést, mert ez itt kevés lett.
hogy egy kis energia drink. Jelen, már nálam van a kő. Ja, azt nem is így akartam. Na mindegy, jó lesz ez így is. 64 meg 14. Fel tudok ugorni rá? Hogy? Úgy bizony, ez mennyi, ez kettő kocka? Hát innen nézve inkább kettő és fél. Tüm, elrohagy meg. Föl tudom szedni? Nem. Micsoda izé... Bak... Na persze. Nem, igen, ez. Bocsi, hogy itt váltogatok izébe kreatívba, de... Úgy sem csinálok semmit, mert itt beszeléptem szóval. Hogy? Na, fussá, tele vagyunk kajával, hékás. Kilépett. Kilépett a Roki. Na-na. Elég baj az. Ez nekem így nem tetszik. Elvitte. Ezt arrékozik akkor. Mostan felszedjük azt. Ja nem, az kreatívan eltűnt, ugye? Akkor nem is erőködök, nem veszük fel. Ezt arrébb visszük. Legyen itt így. Így, meg így. Meg így. Meg így. És így, és így. És akkor csinálok olyan kaput, mint a Krisztián. Na, mennyi költ itt hagytam, de béna vagyok. Kőt. Nézzétek a naplementét, milyen szép. Jöjjöjjöjj. Szép bizony. Vagyis kell olyan kerítést csinálni. Fából meg. Kell hozzá ilyen. Meg ilyen, igaz? Jó, akkor ide egyet. De hülye vagyok. Jelen vagyok hülye. Aha. És akkor lett egy. De nekünk kettő kell, ha minden igaz. Tik-tik. Fogyni. Mindenki azon jön be, ami már, mint ő senki. De jó, nézd, oda tette azt a kis részt. Lefekszünk aludni, mert nem szeretem az éjszakákat. Nem tudom, hogy ezen be tudnak élni ilyenkor az emberek. Valószínű, hogy igen. Perci private. Figyeljétek, hogy mit csinálok. Rákattintok és levédtem. Szép privát, és azt is levédtük, ami még az, és most már kiírja, hogy... Ugye ez itt az enyém. Szóval itt csak én tudok bejönni. Senki más, meg hát persze az adminok. Ez a fajt nem fog felnőni, igaz? Egy azon már felfog. Érdekes, hogy én úgy emlékeztem, hogy ez a fajt rohadtul felnőtt. Hát de úgy néz ki, hogy mégse. Hát akkor már legyen valami rendszer, hogy hol lesznek a fák. Én átartalak, te disznó. Jó van, ezek meg itt elnődögének. Na, annyi nyírfánk van, hogy
akár neki is állhatnánk egy picikét építkezni. Nem? Ugye? Ugye bizony? Nem tudom, hogy milyen házam legyen, és hogy hol legyen. Legyen egy kis barátságos, itt lesz a házam. Majd venni kell téglát, aztán majd át lesz építve, vagy még ne építsen meg a házamat, csak ha megvan hozzá minden. Hát nem is tudom. Bocsánat, csak gondolkozzom. Nek, kisült az összes vas. Na, fasza. Gondolkozzunk. Utólag is meg lehet, hát lehet építeni, nem? Legalább lesznek már izék. Ebben nem viszünk bele akkora nagy kreativitást, mint a hardcore-osba. Nem kizárt, hogy nem lesz elég viszont a... Fá! Jó, mondjuk azért vannak itt ezek a töltyfák. Amúgy nem tudom, miért szedem ki, mert úgyis izé kelleni fog majd oda is. Hogyni? Szuper király. Ja. 1, 2, 3. Egy, kettő, három, négy, te kis hülye, hová négy? Away from keyboard. Ennyi. Az mi volt ott? Hú, azt hittem az ott egy creeper. Mármint akarok, én lépcsőt akarok csinálni. Egy négy darab elég is lesz, hogy előre. Négy? Miért akarok én négyet? Hogyni? Remélem nem csináltam az összes kőből izét. Ez micsoda? Zúzott kőlap. Azt hiszem pont 6 kell. Ugye ez pont 6? Jaj, a fülem. Kicsit szúrkál most. Ding ding ding. Szuper király. Hogy legyen benne kő is. Négy. Kitörött a bokám is. Négy. Megint. Ilyen magas ez a négy blokk. Egy, tört ki a lábam. Na, fasza, megvannak itt az oszlopok. Ha ügyes voltam és jól számoltam ki, akkor ez itt 3, ez itt meg 1, 2, 3, és akkor 1, 2, itt van 2, ajjajjaj. Együnk, én azt mondom, és utána gondolkozzunk. A dizájnon. Na gondolkodjunk akkor a dizájnon, az már biztos, hogy izé kell. Ez a sok deszka. Mármint bot. Az négy, az kevés.
akkor az lesz 10, ugye? Na, az már elég lesz a 10. Ez fog menni a teraszomra. Úgy ne. Lehet, hogy az a belsejét még nem is csinálom meg, hanem csinálok majd ollókat, és elmegyek keresgélni izéjét. Bárányt. Mit szóltok hozzá? Aztán megfestjük. Vagy elmegyek bányászni. Hát, de hülye vagyok. Hol az? 24 dolcsim van. Vagy elmegyek bányászni, és veszek rajta gyapjút. Vagy, mivel már nem kell a kerítés, eladom azt. Per, mármint T, per, sell hand. Nem lehet eladni a picsába. Hát kurva életbe. Hát mit tudnék eladni? Hát ő semmit. Teteje meg legyen kőből. Olyan, mint lenne rajta egy keret. Na hát jó, hát legyen így. Viszont akkor mennem kell bányászni. Úgy ezeket kicsapkodjuk, mindent kirakunk, ami nem kell, sem. Ez kell. Viszont 10 évvel fogunk elmenni. Egy, kettő, három, négy, öt, hat. Ki a fene volt ez? Lehet itt van a izéja. A Ricsi. Biztos láthatatlan. Vagy csak én voltam a furcsán gyors. Nem? Mit gondoltad? Itt van? Nincs itt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Csak ennyi szín van. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, ha már izé. Az mennyi lesz? 44? 46. Ja, már volt nálam 2, akkor 44, eltaláltam én. Na, akkor menjünk is el innen. Hát, ha figyelnek minket. Per. Vad. Vadon. Ó, de zsír, itt meg éppen sötét lesz. Lemegyünk, aztán ki fog világosodni. Csak a shader miatt ilyen. Na. Most itt bányászunk. De itt azért kivilágítjuk rendesen. Ó! Szép. Pincsi. Azért hoztam direkt azért fém csákányt, hogy gyorsabban tudjak itt bányászni. És ne tartson olyan sokáig. Na, hozzá bele, fiam. Kaptam szenet. Most pedig kapok fizetést. Aztán egyből elmegyünk venni ízét. Piros gyapjút. Mit szóltok hozzá? Tetszik az ötlet? Nem tetszik? Nem érdekel. Kíváncsi vagyok, hogy mekkora szinten fogjuk ezt a kőbányát itt kibányászni. Csak így sima Survivor felhasználók. Mondjuk ez az alagút vagy barlang, ez itt gyárilag itt volt.
Szóval nem mi alakítottuk ki. Úgy. Érdekes, hogy kinn a szabadba, szia fém, kinn a szabadba volt egy csontváz, meg három kriptot, ha jól emlékszem, ide benn meg aztán sincsen. Na nem, itt nagyon hiányoznának. Félreértés, ne essék, mert nem hiányzik egyik se. Na itt meg összeintottam, vagy mi? Aha, azt a fényet nem hagyjuk ám ott. Nehogy másnak jó legyen. Az kizárt. Hopszika! Néha vannak ezek a picike laggok, de nem az utolrend maradt benn, szóval nem attól laggol. Na, szedjük ki még ezt a fémet, csak hogy megérje elkoptatni ezt a fémcsákányt. Egy, kettő, három, négy, öt. Be a föld. Ahogy mi? Haha, lett menni, öt fémen megint lett gyerekek. Királyság. Na, ott is amortizáltam egy kicsit, itt is amortizáltam egy kicsit. Mire mások feljönnek, már nem is lesz itt kő. Kiszedjük az összeset. Pár játékossal együtt. Ezzel sem tart mondjuk sokkal tovább. Na, faszom, ennyi. Megnézzük, hogy mennyi a pénzem. Per balansz, 540. Ó, hát ebből annyi gyakki fog kijönni, mint a fene. Per war. Piac, talán túlélem. Azaz, pont nappal van. Elmegyünk erre. Zöld, az 40. Ebből 10 darab jön neki. A piros is 40. Minden 40. Ajajaj. Piros. Zöld. Piros, zöld. Kék. Zöld. Narancsárga, kék. Zöld. Neon zöld. Hát az a kedvenc színem, rohadjon meg. Á, veszek ilyet. Annyi kijön, annyit veszünk. Mi az, hogy nincs több pénzem? Ezt olyan mennyire tudom eladni? Á, hihetem, adunk el. Hmm. 13? Hát azt nem tudom mennyire lesz elég per var telkek. Jöjjöjjöjj, itt egy kicsit sötétség van. Menjünk haza gyorsan. Na! Megjöttünk! Kicsit kivilágítok itt belül. Ah, így fasza. Na megnézzük, hogy mire lesz elég ez a zöld, és hogy hogyan néz ki nekünk ez a zöld. Na, az biztos, hogy jól fog égni a házunk. Attól nem kell tartani, hogy nem fog hamar leégni. De a mai részben csak ennyi fér bele, sőt így is már kicsit tovább mentem, mint amit szerettem volna. Következő részben bányászunk, pénzt keresünk, veszünk gyapjút, vagy még meggondoljuk, azt elmegyünk, megszínezzük magunknak, hogy nem is tudom, hogy kell ilyen zöldet csinálni, szóval inkább bányászunk és veszünk. Köszönöm szépen a figyelmet, tartsatok legközelebb is velem, nem mással. Köszönöm szépen, sziasztok! Thank you.
Yeah.